magát? Mi? Ez a BMW. Annyi fáradt ember volt tegnap Szovátán, az összesen ilyen fáradtak voltak, alig tudtak hazamenni. Ki kell mossam ezt a csomót? Nem, ez ilyen. Mindig túl is olyan. Igen, mert napok voltak, szovátai napok voltak, és akkor... Mindenki reggeltől estig ott volt, elfáradnak, annyi munka, annyi minden, nem? Azt írta a Facebook, hogy mondta Claudio Major még 2010-ben, hogy itt a Trecantemir-si Gendarmerie 60 hektáros akvaparkot akartak csinálni. Igen, tudom. Tehát itt van 60 hektár? De blokkok. Innentől, a Cantemirtől egészen a Gendarmeriáig. Még 6 sincsen, nem úgy 60. Azért mondom. Az, hogy olyan 60 de hektare. Biztos, hogy tervezték, hogy lebontják a blokkokat, és minden. Persze. Hát fél nukosz a fasra, azt ne elvitték ide a villanyoszlopot, amit úgy körbeástak. Rájöttek, hogy nem korsár, ha 3 fázis földet ér. Pharmacordis megvette a Fancourier-től? Szerintem az bérelték azt a helyet. A Fancourier? Igen. De rende Gonzale. 6000 négyzetméter. 60 ári. Nincs kizárva, hogy valaki meg nem fogja venni, hogy építgessen ide. Én megvenném. Itt ez pedig a Domiéknő. Ez a rész. Innen egy nagy darab a Domiéknő. Na honnan mondják itt föl? Szerinted ott mennyit kérhetnek azért a 60 áriért? Nem tudom. 60 árira lehet hozni 10 házat magánúttal. Igen. 10 ári telek elég, nem? Ó, hát elég 5-6 egy háznak. Hát jó, de azért legyen valami kert is, látjuk, amit akarnak csinálni benne, nem? 60 ári az azt mondja, hogy szerintem 10 euró ária, vagy nem, 10 euró négyzetméterre, nem? Négyzetméterre, igen. Ári hány négyzetméter? 60 ári, 60 ezer négyzetméter, így van. 6000 négyzetméter. 6000 szer 10, 60 ezer. 60 000 eurót kérhetnek érte. Igen, de szerintem itt még drágább. Azt mondod? Kérnek 10 eurónál többet? Szerintem igen. Szerintem 60 000 euróért odaadja. Ha azt mondod, hogy tele az egész. És holnap rakom le a pénzt az asztalra. Tiéd lenne annyiért, nem adnád oda? Nem tudom. Te összeszartam volna. Ki tud át? Apám csak annyit tudta a kormány, és ez megérett. Hú, ezek aztán autók, uram.
Volkswagen Phantom. Milyen? Nem, Phaeton. Phaeton. Akkora autó. Ez az autót nézi, nem engem. Azt tudják csinálni. Tudja, hogy foglalt vagy. De egy ilyen autót vennék. Ezek igen autók. Mi ez? Ez már, hogy mondják annak, veterán. Ez biztos. De veterán is vezette. Azt hittem, hogy meg azt. Én is. Elakásra teleportolok a Renault mellé. Hamar végzel? Igen. Úgy, mint ahogy szoktál? Ha még hamarabb.